Na hát sziasztok, én Márk vagyok, ez az újabb videóm, és megmutatom, hogy kell berakni indexképet telefonra, azaz Androidra. Menjetek fel Play járóházra, és írjátok be a keresőbe, kicsit kisebb lesz a kamera, vagy nem, mégse, hogy Puffin. Ezt töltsétek le a legelsőt, mert nekem másik van meg. Ha le van töltve, és telepítettétek, akkor nincs más dolgotok, hogy kis legyen egy videó. Hú, nem biztos, hogy most működik a régebbi videómmal, de mindegy. Így, ha letöltöttétek, akkor nyissátok meg az alkalmazást, írjátok be a YouTube, és jelentkezzetek be jobb felső sorokban. Én már be vagyok jelentkezve, és nyomjátok meg a képeteket, utána az alkotói stúdiót, és itt 44 videóm van. Nem is tudtam. Húha. Próbáljuk meg ezt. 4 nappal ezelőtti, vagy 5. Ha föl van töltve a videó, akkor nyomjátok meg, hogy szerkesztés, és utána, hogy indexkép berakása. Föltöltése utána, hogy egyéni indexkép, utána a Cruise Form lokált, galériát, és itt van hol van? Itt van Color Switch. Mindegy. Ha föl van töltve, akkor menjetek jobb alsó sarokba, és akkor nyomjátok meg, hogy módosítások mentése. Így lehet látni a többi dolgot, hogy mikor töltötted fel. 16-a délből. Nem is tudtam. Kinek tetszik, kinek nem tetszik, ki komment, ki hányszor kommentelt, ki megtekintések száma, videó URL. Itt van. Ha föl van töltve és szerkesztétek, ahogy meg van szerkesztve a videó, hát azaz az indexkép, akkor menjetek fel YouTube-ra, jó, így jó. Nyomjátok meg azt a kis emberkét, saját videók, és itt ennek kéne lennie. Hogy hívjáknak? Indexképnek, csak egyből föl kéne rakni az indexképet. Látjátok, én meg is szerkesztettem itt az egyéni indexképet, készítését, meg a Minecraft Pocket Edition-t is. Jó, szerintem ennyi volt ez a tutorial videó. Én már voltam. Sziasztok!